házat magának, amit repülőgéppel sem lehet elfújni, akkor itt a lehetőség. Már itt érezni, hogy nagyon meleg van, úgyhogy igazából a tűzteszt is elvégződött egyúttal a szélteszttel. A csavarhoz nem nyúlunk, mert ez nagyon meleg. A panel az azért az nem annyira, viszont sokáig nem kell rajta hagyni a kezedet, mert azért eléggé jó. Most az arcomban az elég keményen tolja a meleget, úgyhogy a tűzteszten is átment. Most megnézzük belül is, hogy milyen meleg. Kiértékelés folyik, hogy hány km/h szél. Volt, belül viszont full hideg a panelunk, ami azt bizonyítja, hogy nagyon jó hőszigetelő. Úgyhogy hőszigetelés, tűzteszt, szélteszt, pipa. Nézzük meg, hogy mi is történt itt közelebbről. Hát annyi, hogy még most is ontja magából a meleget, tehát nagyon meleg a panel. Belekapott egy kicsit a lambériába, ami látszik is, hogy ugye ki is hajult. A fal az 4 tonnás terhelés kapott ezzel a légnyomással, úgyhogy igazából oldalra ez a 4 tonna, ez úgy gondolom, hogy bőven elég.